Hát sziasztok, ez itt én Vex vagyok, és ez itt a Five Nights at Freddy's, az első része. Tudom, hogy már nagyon sok része kijött, de videót szeretnék ebből csinálni. Értitek, hogy videót. Mindegy. És akkor rányomok egy nev game-re. Nem tudom, mit várhatok ettől a játékkal, még ez az egy része, még nem csináltam olyan játékokat, vagy hogy nem játszottam még vele. Na, itt 99%. Kinyomom azt, annyit tudok, hogy ez a csibogó szemétlád, ez folyton pofázik. Jó. Bár 96%. És akkor ez itt a kamera. Itt vannak a robotok. Itt van a Skeleton, és itt van akkor Foxy. Most különösebben leginkább szerintem a Foxyt kéne néznem. Csak azért is, mert gyorsan támad. Ők is támadnak, nem azt mondom. Mindegy. Nem szeretném pazarolni az áramomat. 86 óráig kell kibírnom, hogy túléljem a 6 órát. Akkor jó. És nem látok olyan nagy bajt. Most. Azért a most. Értem. Különösebben a kamerát kell néznem, csak nem nagyon kéne pazarolni az áramot. Azzal, hogy nem mennek. Itt vagyok, csak kinéztem az ablakon, mert rovatnak a kutyák. Nem szeretem, amikor rovatnak, mert egyszer el akarták lopni a kocsinkat, és azóta így bennem van a szar, amikor óvatnak a kutyák. Eddig jól állunk. 1 óra jó. Most itt hagyom egy picikét. A fartolhatnak ezek a kutyák. Semmi különös. Csak a hülye emberek itt az utcán járkálnak, amikor ott van mellett a járda. Ezt sosem értettem. Mindegy. Miért nem mozdulnak ezek? Bonnie. Jó, baszki. Szia, Bonnie. Jó a fejed. Sexy volt. Attól még, hogy Csika! Tita! Hol vagy Csicsa? Csiga! Bonnie megvan? Csiga! Nem látom Csigát. Oké, Bonnie alkalm 1B-be van. Csiga hol van? Csiga!
Oké, legalább még Freddy a helyén van. Foxy is. Hol van Csiga? Oké, én megértem, hogy a kamhad az nem jó. Itt van? De láttam volna ott. Érdekes. Nem látom Csigát. Hol van Csiga? Na most hol vannak be a helyzetek? Hát én mondtam, hogy minden bedersz, minden jó. Az előbb is itt voltál, utána visszamentél út, és utána megint itt vagy. Nem látok különösebben senkit. Aha, meg vagy. Akkor tudom, hogy te itt vagy mellettem. Legalább. Az sem jó. Legalább tudom, hogy ott vagy. Oké. Most már csak Bonnie-t kell szemre venni. És nem támadjon meg. Na, szerintem be is fejezem ezt a videót. Majd folytatom még. Tetszik nekem ez a Five Nights at Freddy's. Hát 4 óránál járok, de mindjárt megdöglök. Na, mindegy. Sziasztok!